Na, itt az oszlop tövébe húzott kifelé. Az most mindig ellenőriz magad mellett az autót. Nyáron egy motoros befog mellett gázál, és ott a gyalogos, látod? Ha most okosan csinálod, nem kell megállni. Vagy mégis kopom szabad. Elég csak visszakettő. Nem, még a gyalogos. Jó. Nem vetted észre? Hova nézünk, gyerek? Látod ő? Na, ő már megbukott. Murvos, ez is mindjárt üti, figyeld. Iiii! Alapszabály volt, ha nem dudálunk. Nem dudál, nem lehet. Nem vagy te rendőr. Jó. Pedig nem véletlen álltunk. Hát ez nem sokon múlott. Legy a kettes. Ezt tetszett? Mármint, hogy maga az élet. Bebizonyosodott. Erről beszéltünk idefelé, igen, hogy te vársz egy ilyen szitut, hogy meg tud mutatni, hogy milyen profi vagy. Na látod? Rögtön. Egyébként ez egy gyalogos, egy gyorsabb srác, vagy gyalogos, vagy futógyerek, ez el is ütették volna. Nem tudom, mit csinálják ezt. És nézzük, mennyivel van előrébb. Látod? De azért mondom, te ne. Inkább attól, mikor kellett volna dudálnunk? Akkor kellett volna dudálnunk, amikor érkezett nagy tempóban. Én megmondom őszintén, láttam a tükörbe, hogy jön, de nem gondoltam, hogy nem áll meg. Tehát azért egy ilyen, hát a, mondják, magasabban is ül, meg egy ilyen céges autó, vagy ilyen futárok, vagy nem tudom, azért nem kevés kilométert vezetnek, lehetne egy kis rutinjuk, tudod. De ez nagyon csúnya volt tőlük, minden.